A Skipper magazin együttműködő partnerei a Hanze Magyarország, a Seiko Prospex órák hazai forgalmazója a TMC Kft. És a Lagun Magyarország. Köszöntöm Önöket a képernyők előtt, ez itt a Skipper, az M4 Sport hajós magazinja. Az elmúlt adás óta eltelt időszak bővelkedett említésre méltó eseményekben, de ezek közül is magasan kiemelkedett az augusztusi hágai világbajnokság, ahová olimpiai kvótákért utaztak versenyzőink. A következő fél órában tehát rájuk és csodálatos eredményeikre esik majd a főhangsúly, de hogy miről lesz szó még, azt, mint ahogyan már megszokhatták, most is megmutatjuk először röviden. A Skipper magazin mai adásának tartalmából. Érdi Mári már biztos résztvevője a Párizsi olimpiának. 19. alkalommal is szélszalag regatta a Tiszatavon. A hajózási szezon után elindultak az őszi hajókiállítások. Sarudon 2023-ra minden összeállt ahhoz, hogy teljes, minden részletében finomra hangolt kínálatával fogadja vendégeit a tiszatavi élményfalu. Mi ezúttal a keleti országrész legnagyobb vitorlás túraversenyére, a szélszalagra látogattunk el kameránkkal. Örömmel számolhatok be arról, hogy két új sportot tudtunk ma bemutatni újra a Tiszató partján. Hogyha hátra nézünk, akkor láthatjuk, hogy érkezik egy vitorláshajó, ami egyébként megnyerte a 20. szélszalag regattát, ami egy 20 éves története a vitorlázásnak a Sarodi medencében. Kovács Feri bácsi irányításával 20 éve kezdte meg a vitorlázást itt a Tiszató Sarodi medencében, és mi ezt a hagyományt szeretnénk folytatni még legalább sokszor 20 évig. Ennek egy 15 hajóval lebonyolított baráti regattáját rendeztük meg most, és nagyon szép dolog volt, hogy az első versenynek a részvevői közül ketten eljöttek csak azért, hogy a Feri bácsinak megköszönjük ezt a történetet. 2003-ban kezdtük el csinálni. Előbb az, hogy én voltam itt az első, aki elkezdtük vitorlázgatni. Aztán jöttek ismerősök, megint hoztak vitorlást, hogy akkor ők is, és akkor hatan voltunk, akkor mondták, hogy jó lenne csinálni egy vitorlás klubot, ahol összeismerkedünk egymással, meg egymást segítjük. És akkor ezt megterveztük, és mondtam, hogy jó, de ha már csinálunk klubot, akkor legyen már nekünk is egy verseny, most már hatan már tudunk csinálni egy versenyt, vitorlás versenyt. Hát ugye akkor azt azért találtam ki a szélszalag nevet, mert hát van a Balatonnál a kék szalag, de nem ebből akartam kiindulni, hanem az, hogy minden hajó azért köt valami szalagot fel a vantnira, hogy azért lehessen látni, hogy hát a szél melyik irányból fúj, vagy hogy fúj a szél, és akkor mindenkinek készítünk akkor egy szalagot, és azt felteszi. És ezt a szalagot minden évben megcsináltam. Tavaly év volt az, amikor kevés volt a víz a Tiszatóba, akkor ki kellett venni a hajót korán, már augusztus elején ki kellett venni a hajót, így nem tudtuk megrendezni, de viszont akkor is a 20. alkalommal van ez, és azért lett most ez a jubileumi verseny. Többféle hajóosztályban, illetve hát mindenki másféle hajóval versenyez. Ez egy baráti találkozó, egy kis sportosabb versenyformát is adva az egész formátumnak. Most 13 hajó indult ezen a versenyen, mind különböző, illetve kalózból láttam vagy 3-at. Van egy sztár az élén, ami olyan gyors hajó, de hál' Istennek több nagy hajó is indult, akik ilyen családos élményként fogják ezt megélni. 10 évvel ezelőtt, amikor már kezdtem úgy belefáradni, hogy nem segít senki, akkor nem csinálom én se, és akkor jött Gyula, és azt mondta, hogy ne hagyjam abba, ő segít mindenbe, és azt mondtam, hogy jó, hát ezt már mondta más is, de már abban az évben megláttam, hogy hát tényleg nagyon akarja, és nagyon szereti csinálni, és azt mondtam, hogy akkor míg a Gyula bírja, én is fogom bírni csinálni, és nem érdekel semmit, csinálni fogom, mert és így maradt fent az egész, akkor az egész szélszalag verseny, hogy továbbra is, mert már régen vége lett volna, akkor biztos. Állítom, hogy a Tiszatónak ez a legszebb része, és ez a legjobban vitorlázható része. Tényleg, amikor elmesélem valakinek, aki még soha nem volt vízen se, és elkezdem elmesélni, hogy gyerekek, ha nem is akartok vitorlázni, de gyertek le, akkor kijöttök reggel kerékpárral a gátra, reggel az a csönd, és végig is nézni, hogy hát kell fel a nap, és olyan csodálatos az egész, hogy fantasztikus. Utána akkor kimegyünk, vitorlázunk egyet, bejövünk, utána elmegyünk, reggelizünk, és jó érezzük magunkat. Otthon ezt nem tudjátok, hogy mi van itt a közelben. És akkor ők úgy gondolják, hogy hát ez minden elérhetetlen, nem elérhetetlen. El kell jönni Sarudra, és meg kell nézni, és tényleg az, hogy akkor látja meg, hogy milyen csodálatos ez az egész.
Az előző tiszatavi anyagunk adásba kerülésével egy időben kaptuk a hírt, miszerint Kücsöny Gyula, az Élményfalu ötletgazdája, egy szelíd őzzel egy rendkívül vad közúti balesetben keveredett, melynek eredményeként jelen pillanatban is az EGRI Kórház intenzív osztályának vendégszeretetét élvezi. Innen kívánunk tehát nagyon gyors gyógyulást Kücsöny Gyulának. És már lépünk is tovább. Érdi Mári rendkívül kemény felkészüléssel és egy Európa-bajnoki bronzéremmel hangolt a Hágában megrendezett olimpiai kvótaszerző világbajnokságra. És ha már lúd, legyen kövér alapon, nem érte be az olimpiai kvótaszerzéssel, bravúrosan kezdett és bravúrosan is zárt. Világbajnoki aranyéremmel tette föl a koronát eddigi pályafutására. Még én magam sem fogtam fel, hogy mekkora dolgot vittem végbe, és vittünk végbe azokkal az emberekkel, akik engem körülvesznek. Ilyen ünneplésben még nem volt részem, mert ugye azt ünnepeljük, hogy megnyertem a felnőtt világbajnokságot, és ugye ez életemben először történt, remélem még meg fog. Az évet azt egy EB bronzzal kezdtem, ami a verseny elején nagyon nem úgy nézett ki, hogy össze fog jönni, de aztán egy olyan higgadtsággal tudtam végigcsinálni az Európa-bajnokságon a döntőfutamokat, hogy a végén a dobogón találtam magamat, ugye pont egyenlőséggel végeztem az ezüstérmessel. Már tudtam ezt tavaly is, hogy éreztem, hogy egyre jobbak vagyunk, mármint hogy az edzőmmel egyre jobb munkát végzünk, és hogy tényleg kezdek nagyon magabiztos lenni, de nem tudtam, hogy ez a versenyeken hogy fog kijönni, és ugye amikor az ember odaáll a rajtvonalra egy világbajnokság elején, akkor belegondol, hogy milyen nehéz mondjuk 7-nek vagy 8-nak lenni, akkor nem is mer arra gondolni, hogy megnyeri a versenyt, és én is ugye egész versenyen jó pozícióban álltam, az egész VB-n az első 3-ban voltam, ugye azt hiszem az első 4 napig vezető pozícióban, de tényleg nem mertem egy pillanatig sem arra gondolni, hogy ez már megvan, mert olyan nehezek voltak a körülmények, és tudtam, hogy mindenki nagyon szeretné ezt a VB címet, és aztán szerintem az éremfutamban mindenkinek megmutattam, hogy én megérettem erre a feladatra, és én is úgy voltam, ugye a versenynapján nagyon izgultam az éremfutam reggelén, de amint a vízre kellett mennem, ott volt bennem egy ilyen nyugodtság, hogy kész vagyok, meg tudom csinálni, és összejött, és hihetetlen. Az, amikor kiemeltek a versenytársaim, meg a barátaim a vízből, az egy olyan pillanat volt az életemben, amit nem gondoltam, hogy valaha meg fog velem történni, mert ugye olyan kicsi a magyar csapat, és általában a csapattársak azok, akik így kiviszik a világbajnokot, vagy a bajnokot kiemelik a vízből a hajójában, és annyira meghatott, hogy tényleg mennyi ember volt a mezőnyből, meg ott az egész a többi hajóosztályból is mennyien voltak ott, akik örültek nekem. Ez engem annyira megérintett, mert volt már ifjúsági világbajnokság győzelem után, volt bennem ilyen üres érzés, hogy senki nem vár ott a parton. És most, hogy ott voltak a barátaim, és így ünnepeltek, az egy hihetetlen érzés volt, és tényleg az egyik legszebb pillanat az életemben. Már nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy mi fog történni, hogyha nekem egyszer ez összejön, mert én éreztem, hogy meg tudom ezt csinálni, vagy hogy éreztem, hogy ez bennem van, de tényleg nem tudom elmagyarázni, hogy mennyire nehéz ezt tényleg véghez vinni. Amikor átmentem a célvonalon az éremfutamban, tudtam, hogy megvan, de még nem mertem elkezdeni örülni neki, mert vártam, hogy valaki ott a tömegből mondja, hogy igen, megvan, és akkor mertem tényleg elkezdeni örülni neki, és akkor elsírtam magamat. Először is azt leszeretném szögezni, hogy azért, mert megnyertem ezt a világbajnokságot, és ez egy történelmi pillanat, hihetetlen teljesítmény, és hihetetlenül büszke vagyok rá, semmilyen terhet nem érzek miatta, mert én ezt tudtam, és reméltem, hogy egyszer el fog jönni ez a pillanat. Nem gondoltam, hogy most el fog jönni. Úgy voltam vele, hogy ugye én ezt olyan sokáig akartam, és lehet, hogy túlzottan akartam, és az elmúlt szerintem évben jutottam el
jutottam arra magamban, hogy oké, türelmes leszek, és kivárom, és bízom abban, hogy meg fog történni. És az olimpiára nézve pedig ugye ott is sikerült megnyernem egy edzőversenyen, azért szerencsére sikerült elindulnom az előolimpia előtt, és azt elég magabiztosan nyertem meg, úgyhogy komfortosan érzem magamat a Marseille-i vizeken, és bár nagyon fájt az, hogy nem tudtam elindulni az előolimpián, mert azt éreztem, hogy ez egy bizonyítási lehetőség, és nem sok, ugye ez volt az egyetlen esélyem, hogy hivatalos versenyen elinduljak az olimpiai helyszínen az olimpia előtt, de örültem annak, hogy el tudtam menni a világbajnokság helyszínére, és egy plusz hetet ott tudtam tölteni edzéssel, és ezáltal magabiztosabban éreztem magamat az ottani vizeken, úgyhogy nem volt teljesen negatív az élmény. Annak örülök a legjobban, hogy ez a világbajnoki cím, ez mindenkinek egy bizonyíték, hogy megérte, és nem hiába bízott abban, hogy nekem ez sikerülhet. Vigyázni kell a gondolatokkal, mert soha nem tudja az ember, hogy mi fog történni, és kicsit azt éreztem az elmúlt években, hogy voltak emberek, akik leírtak, és nem tudták, hogy tényleg milyen nehéz volt az az út, amin keresztül kellett mennem, és milyen mélyre kellett ásnom azért, hogy néhány nap egyáltalán kimenjek a vízre. És aztán úgy voltam vele, mert éreztem egy kicsit ezt a külvilágtól, hogy hát a Mári nem fogja soha megcsinálni. Úgy voltam vele, hogy nem érdekel. Tényleg egy nagyon jó összhangot megtaláltunk az edzőmmel, és akkor úgy voltam vele, hogy nem érdekel, mennyi ideig tart, nem érdekel, hogy ki mit gondol. Tudom, hogy jó úton járunk, és ugye már az EB bronz után is úgy voltam, hogy ez mekkora eredmény, és ugye még nem nagyon volt időm elcsendesülni magamban, és felfogni ezt a VB aranyat, és remélem majd néhány nap múlva ezen is egy kicsit jobban el tudok gondolkozni, mert nagyon-nagyon kevés ember van, aki ezt a 4 évente megrendezett világbajnokságot megnyeri. Én mindig azt mondtam így a családnak, meg a körülöttem lévő embereknek, hogy szerintem én akkor fogok nyerni, amikor készen állok rá, és akkor azért fogok nyerni, mert elvégeztem a házi feladatot, elvégeztem a munkát, és ott nem azért fogok győzedelmeskedni, mert valaki valamit elrontott, vagy hogy nekem akkora mázlim volt a versenyen, hanem azért, mert én készen állok, és ezt is érzem most így a verseny után, meg ezt éreztem az éremfutam alatt, meg előtt is, hogy készen állok, itt vagyok, versenyezni szeretnék a győzelemért. Most egy kis pihenő következik, és utána készülünk a 2024-es világbajnokságra, az Argentínában lesz januárban, és utána ugye a következő nagy verseny az az olimpia, ahol majd szeretnék egy jó eredményt elcsípni. A vadnai testvérek is olimpiai kvótáért utaztak Hágába. A kétszeres olimpikon Benjaminnak most nem jött ki jól a lépés, Jonathan azonban bebiztosította, hogy legyen magyar férfi vitorlázó is a következő olimpiai játékokon. A párizsi repülőjegy sorsa azonban majd csak januárban a világbajnokságon dől el a testvérek közötti párharcban. Ennek az évnek abszolút a fő esemény és legfontosabb része az volt, hogy meghozzuk a Benjől az olimpiai kvalifikációt a világbajnokságon, és így is volt felépítve a szezonunk, hogy mi most legyünk top formában, és most tudjuk a legjobb eredményeket hozni igazából, és szerezzünk kvótát Magyarországnak. Az olimpiának a kihagyása az inkább a következő évben és az olimpián fog kicsit fájdalmasabb lenni, hiszen ez egy olyan verseny volt, ami szinte az olimpiával azonos, ugyanannyi hajó indult, ugyanazok a nemzetek nagyjából, és ugyanaz volt a versenynek a folyamata is. És igen, ez most a világbajnokság szempontjából egy kicsi hátrány az volt, hogy ugye a versenyrutin az kicsit abban kimaradt,
mert a világbajnokság előtt 2 hónapig nem volt semmilyen verseny azon kívül, és kicsit rozsdás is voltam a rajtoknál, ami biztos, hogy így utólag megmondani, hogy mennyi pont ment el ezen, az nehéz, de biztos, hogy nem használt. A kvalifikáció megszerzése az most úgy nézett ki, hogy az első 16 nemzetben kellett benn lenni, és ezt tudtuk, hogy az nagyjából a top 25-öt jelenti ebben a 140 fős mezőnyben. Ez sosem egy biztos dolog. Tehát annyira sűrű a mezőny, annyira sok jó van, és annyira sok jó nemzet van, hogy tényleg most az utolsó pillanatig nagyon kellett küzdeni, hogy meglegyen. És amikor én megszereztem az első korai rajtomat, még a kvalifikációban, és a kvalifikációs részének a versenynek, akkor tudtam, hogy innentől kezdve egy hiba, és elúszik a kvóta. Szóval igen, ez nem sosem egy biztos dolog. Nekem a korai rajt után egyből volt egy final futam, és a final futamot úgy nyitottam, hogy egész normális helyen, volt egy rossz élforduló, nem jól vettem a lapokat, és ott voltam a 60. helyen a mezőnyben. És akkor egyből megjelent ez a csomó, hogy most megint föl kell másznom, és az utolsó HC-vel fel tudtam jönni még egy 30 helyet, és ezek ilyen nagyon nagy megkönnyebbülések, hiszen egy ilyen nagy mezőnyben, 70 fős mezőnyben beszedni egy korai rajtot és még egy 60 pluszodik helyezést, az a verseny végét jelenti abszolút. Akkor nyugodtam meg, és el tudtam elengedni a stresszt, amikor az utolsó napon lejárt az óvási határidő, és tudtam, hogy megvan, vége van, hiszen egy ilyen kezdéssel nagyon nehéz volt végigvinnem a final futamokat. Az olimpiai részvételért még tesómmal meg fogunk küzdeni. Valószínűleg a világbajnokságon januárban, illetve még egy versenyt az mellett ki fogunk jelölni, és az alapján, aki a legjobb, az fog menni. Ugye a célunk az, hogy Magyarország a legjobb jelöltet küldje, és minél jobb eredményt tudjunk majd elhozni Párizsból. A Benjit én kísértem már Tokióban, megéltem, hogy milyen egy olimpia így kívülről, motorcsónakból, de hát nagyon szeretném én is átélni a hajóból, és hát dolgozni fogok keményen, hogy majd én mehessek. Nagyjából 40 fős lesz az olimpiai részvétel, 40 hajó, 40 nemzetből, és nagyon sok jó ember egyébként ki is fog esni. Mert mondjuk az angol válogatottban van 2 olyan ember, akik mindig érmet tudnának hozni, tehát csak egy lesz ott. Tehát maga az olimpiai mezőny az nem olyan erős, mint egy világbajnoki mezőny, viszont mivel sokkal nagyobb a tétje az olimpiának, így sokkal egy másabb esemény, teljesen más. És nyilván van egy 15-20 hajó, akik iszonyat jó tempója van, és közöttük fog eldőlni majd az éremért a csata. Én most úgy gondolom, hogy ez a top 15 sebességem az velük van, tehát közel vagyok a legelejéhez, viszont amit én úgy érzem, hogy a világbajnokság után hogy finomítanom kell, azok a rajtjaim és a mezőnnyel való nyitások, hiszen ez egy tényleg olyan magas szintű mezőny, hogy ha valaki 40-nek ér fel a Kreisbójához, onnan már sose látja a top 10-et. Tehát akkor a különbségek nincsenek. És én azon szeretnék most javítani a világbajnokságig is, illetve az olimpiáig, hogy az első bójához minél jobb helyen érjek fel. Esetleg a Benji megy, nyilván egy picit csalódott lennék, viszont ott lennék mellette, mint kísérő ismét. És végül is még mindig van egy Los Angeles-i olimpia, tehát nem lenne a világ vége, de most már tényleg úgy gondolom, hogy szeretnék én menni. A hazai hajós piac 2023-ban az eddig megszokotthoz képest alacsonyabb fokozatra váltott. A vásárlók többsége várakozó álláspontból figyel, a kereskedők pedig fürkészve keresik a réseket a pajzson. Piaci szakértőinket arról kérdeztem, hogyan látják a lassan lecsengő szezont, és mit gondolnak a közeljövő alakulásáról.
Nagyon izgalmas részéhez érkeztünk az évnek, ugyanis ebben a kiállítási szezonban, amit a magyar piacnak a kenesei hajókiállítás nyit meg, egy ilyen nagyobb kitekintéssel a nemzetközi piacra és a gyártók teljes modellpalettájára vetítve, a Cannes-i hajókiállítás az, ami igazából megnyitja a következő szezon, és megmutatják a hajógyártók azt, hogy mivel készülnek az előttünk álló évre. Az előttünk álló évet a szeptemberi Cannes-i kiállítás az mindig olyan módon nyitja meg, hogy a hajógyártóknak az új premier modelljeiket itt lehet megtekinteni, itt mutatják be először a nagy közönség számára. Nagyon sok olyan gyártó van, aki megragadja az alkalmat arra, hogy mivel ez egy nemzetközi kiállítás, és a vízi kiállítások közül Európában a meghatározó vízi kiállításnak számít a Cannes Yachting Fesztivál. A gyártók ide hívják az összes kereskedőjüket, tehát a kereskedői network az már önmagában egy kiterjedt, akár 30-50 fős kereskedői stábot foglal magában minden gyártónál, és ezek a kereskedők hívják meg a saját VIP ügyfeleiket, illetve szolgálják ki azokat az érdeklődőket, akikkel egyébként még a kiállítás színvonalát fokozzák. Tehát ezeken a kiállításokon rendszerint találkozhat az érdeklődő valamilyen VIP vacsorával, egy olyan rendezvénnyel, ahol egyébként a márkák megmutatják azt, hogy mik az ő értékeik, és az értékeik köré milyen modelleket, milyen új vonalakat, milyen új tervezőirodákat kívánnak meghívni. A magyar vásárlóknak a Cannes-i kiállítás azért nagyon izgalmas, mert bár itt a kenesei kiállításon nagyon szép számban hoznak a kereskedők már a tengeri méretre is alkalmas hajókat, azért az igazi tengeri méret a Balaton korlátossága miatt itt nem bemutatható. Hogyha az emberek a hajók iránt a tengeren érdeklődnek, akkor nagy szeretettel szoktuk javasolni azt, hogy a Cannes-i hajókiállítást célozzák meg. Itt még az idő is abszolút hívogató, és a vízen bemutatott hajók azért mindig sokkal szebb látványt mutatnak, mint egy téli zárt expon történő kiállítás. Egy évvel ezelőtti kenesei kiállításhoz képest a vártnál csendesebb volt a piac. Az érdeklődés az megvan, és kivár a vásárlóerő, és azt gondoljuk, hogy ez egy rövid átmeneti állapot. Az okát értjük, és abszolút reális, és azt gondoljuk, hogy nem mi vagyunk a legfontosabb piac egy olyan összetett helyzetben, amiben vagyunk ma Magyarországon, de nekünk föl kell készülni arra, hogy ez megváltozik és jobb lesz, és nagyon bízunk benne, hogy ez minél hamarabb megtörténik. Ebben az esetben is viszont biztosítani kell a vásárlóknak a hajókat, a charter cégeknek, a magánfelhasználóknak. Mi ezekre készülünk tudatosan, ezekbe befektetünk, és Magyarországon, Horvátországon, nemzetközi piacon is jelentősen erősödtek a pozícióink, és a magyar és a nemzetközi az kompenzálja egymást, kiegészítik egymást, fontos lába, én azt gondolom, az egész piacnak, mi kifejezetten koncentrálunk erre. Úgy számolunk, hogy egy év a hajóra várakozási idő. Ez azoknál, akinél van hajó, kevésbé jelent problémát, tehát azt mondjuk, hogy várjanak, hirdessék meg, de ne adják el addig, amíg meg nem érkezik az új hajójuk. De olyanoknál, akiknek nincsen hajó és következő szezonra szeretnének, ott gyakorlatilag nekik ma abból kell választani, abból tudnak választani, és azt javaslom, hogy minél hamarabb tegyék is ezt meg, ami jelenleg a kereskedőknél előrendelésben vagy készleten található hajó. Ez azért fontos, mert az árak az évfordulókkal változnak, és az árakat befolyásolják a szállítási határidők. Ma már a piacon nem a mai áron tudunk hajót venni, hanem a mai árlistákon határozzuk meg a jövőbeni árakat, és az idő elteltével arányosan emelkednek az árak. Ezt a gyárak azért hozták meg, és most már minden gyár így gondolkozik, és így határozza meg az árakat, mert tervezhetetlen volt a beszerzési és az eladási ár közötti kockázat, így mindenki korrektül tud azzal az árral számolni, a vevő is, a gyár is, kereskedő is, szervizek is, charter cégek is, az összes partnerünk, hogy tudjuk azt, hogy milyen áram fog megérkezni egy év múlva a hajó, tudjuk azt, hogy egy év múlva meg fog érkezni, úgy tudjuk berakni charterbe, úgy tudjuk a szervizt felkészíteni rá, hogy érkezik, összerakjuk, tehát az egész egy folyamat.
Évekig hihetetlen növekedés jellemezte az elektromos hajók piacát. Ez onnan is látszik, hogy mondjuk 5-10 évvel ezelőtt alig voltak elektromos hajók a hajókiállításon. Most meg úgy gondolom, hogy átvették a főszerepet, habár ennek a vitorlásosok annyira nem örülnek, de kétségtelen, hogy mi is érezzük a megtorpanást. Nem csak a növekedés lassult le, hanem látványos nálunk is a visszaesés. Talán kevésbé, mint a vitorlásoknál, de ez függ a hajómérettől, függ a víztereptől, és függ a hajótípustól is. Nagyon látványosan csökkent az érdeklődők száma, a kíváncsiskodók száma is, a komoly vevők száma is látványosan csökkent. Semmi nem adható el könnyen, minden egyre nehezebben adható el, az ügyfelek sokkal árérzékenyebbek lettek, eltűnt az impulzusvásárlás, és talán a középkategória sínylette meg a legjobban. A luxushajóknak még mindig megvan a piaca, az eddig is kis piac volt, az most is megmaradt, az olcsóbb kategóriát talán, használt hajókat talán keresik továbbra is. Az elektromos hajós piac egy nagyon komoly változáson ment keresztül az utóbbi pár évben. Gyakorlatilag standard lett a lítium akkumulátor, standard lett a hajón a légkondicionálás, a gyors töltés, a hajóméretek nálunk is nőttek, mint a vitorlásnál. Hát gyakorlatilag a piac többszörösére nőtt az előző pár évhez képest. Nálunk mindenképpen az új szezon kezdetéről beszélünk ebben az időszakban, főleg ugye vitorlakészítés, hajóknak a jövő évi túrázása, versenyzésről a felkészítését el kell kezdeni idén. És ez a kiállítás azért van jó időben, mert ekkor van a legtöbb energia arra és a megfelelő idő, hogy ezzel tudjunk beszélni a kuncsaftokkal. Biztos, hogy jóval több javítási munkánk, meg karbantartási munka volt, de azért hát az UV, a nap az dolgozik, tehát néha cserélni kell ezeket a vitorlákat, és ezeket próbálják elhúzni az emberek. A végén mindig többe kerül, tehát aki teheti, akkor azt időben elintézi. De mi is készültünk olyan programokkal, meg olyan segítségekkel, olyan konstrukciókkal, néha engedménnyel, vagy olyan komplett ajánlatokkal, amiben azt gondolják a kuncsaftok, ez mehet. Itt az érdeklődés valamivel jobb volt, mint tavaly, érthető módon, de én azt hiszem, ez egy ilyen kiállítás előkészítési dolognak is a kérdése. Tehát mi azért jelenünk meg, mert valahogy kötelességemnek érzem, hogy a magyar vitorlakészítés reprezentálja magát megfelelő módon itt, és nem azt nézzük, hogy volt-e annyi megrendelésünk, vagy nem, vagy akkor a kapcsolatfelvételünk. Szóval ezt kell eldönteni szerintem ebben az egész dologban. A hajószerviz, abban lehet kompletten előrelépni és pontosabb szervizt adni az embereknek. Ebben nekünk is elő kell lépni, akik ebben dolgozunk, hogy valóban olyan árak és olyan teljesítmények álljanak a dolog mögött, aminek megvan az igazi és megérdemelt tartalma. Én azt gondolom, hogy ez önszervezésen keresztül rajtunk múlik. Ennyi fért a mai Skipperbe, aki bármiről lemaradt, annak jönnek még az ismétlések itt az M4 Sporton, és az interneten is megtalálják korábbi adásainkat. Októberben többek között a Cannes-i bótsorról láthatnak majd összefoglalót, akkor a nemzetközi piacot vesszük górcső alá. Várom tehát akkor is önöket, addig is a viszontlátásra, jó szelet mindenkinek! A Skipper magazin együttműködő partnerei a Hanze Magyarország, a Seiko Prospex órák hazai forgalmazója a TMC Kft. És a Lagun Magyarország.